Az angyalnak szíve
megmelegítő nektártölt poharát. Ilyen a te édesítő csókod is. Angyal vagy hát. Az angyalnak fényes szája, élesztő szókat bocsát. A te szép szácskád rózsája így meghalt. Angyal vagy hát. De az angyal eltűnik, nem mutatja orcáját. Látásod is hamar szűnik. Ebben is angyal vagy hát. Szerelmes busom, alig él csak ír. Az se tűnt, aki poétával, de amit ír, az tetszik. Mestenek való. Ki hallgatja? Hát múzsáknak szentelt ki este alkomány. Így szám kivetett volt. Nála minden tudomány. Hát csak sertés nevelte itt a mag saraszt. Hát csak kanásznak termett a somogysági paraszt. Istenem, senki sem vette észbe, hogy a részbe árva is úgy. Hány jó észlet vattál, hogy nem mívelték? Hány polgár bunyikál, hogy jobban emberelték? Ludva lenne a ludvák közt az ananász. Vanász maradok, hogy a kamerőnek halasz. Hát már, hogy a somogyi így tudatlan formátlan, ki a hiba? Debrecen is patok, messze estenek. Ide, ahol a múzsákon is esmérhettenek. Ami kevés pénzbe jött, 2-3 óra. Nagyobb dolog, amit a polgár, ahogy viszont. Szegény boldogény, nagy bodnálni, nagy betyárni, nagy zsiványnak át. Ó, szomorú sorsegyzékben élnek. Ide, hol a magyar lelkeknek betelvelnek. Ó, nem fájja a szív minden magyarnak, a magyar fiakkal gondolja a magyar. Letányi ő, oly idő, melyben nékünk, a vidékünk, új élő. Az ilyen versek után nem csoda, ha ide-oda bújnos a szerző. Veszélyes ellenkezni a butassággal, az önzéssel, az erőszakkal. Harcolni mindennel, minden szép, nem jó, nem isteni. Ő nem is vitéz, ő egy szent. Még mester sem. A versekre figyeljetek. Annyi embert táplál, s többet, mert még akkor a hal,
és feszeltség mérgétől nem veszett annyi sok nemzetség. Nem volt még fordosa akkor a törvénynek, nem született senki gazdagnak, szegénynek. Az igazságtérő határtő és halom, a másik bántani nem hagyó vilalom, nem adott még okot annyi sok lámára, mert az elégség volt mindennek határa. Mindenek határa, tényleg. Döntöttem, marad a mester. Pedig a legjobban még nem is hallottad. Mindenságra? Igen, bizony. Remélem, holnap már ellepül a Facebookon. Hogy jól megjegyeztetek, én mondom el. Csak kell egy pohár máslás. Az egy különleges fajta tokai volt. A magyarokhoz. Ne szóljatok megérte, magyarjaim, kikérem. Ha én is a csatákat, a várak égetését, és a királyok estét nem kürtölöm homérral. Ez a butella máslás. A megdühött világnak minden csetepatriát kiverte a fejemből. S a lillahív ölében, lillán kívül egyébre elmém ügyelni nem tud. Ha hát csupán szerelmet és bort fogok dalolni, magyarjaim, kikérem. Ne szóljatok meg, értek.